Toldi estéje. Első ének. Toldira a királynak egyszer lőn haragja, három esztendeig nem ment be udvarba, Ilosvai. Őszbe csavarodott a természet feje, délré vált a harmat, hull a fák levele. Rövidebb-rövidebb lesz a napnak útja, és hosszúkat alszik rám időn, megfutja. Megpihen legszélén az égi határnak, s int az öregeknek. Benneteket várlak. Megrezdül a feje sok öregnek erre, s egymás után mégis mennek a nyughelyre. Így pihent akkor is, így tekinte vissza. Síma volt a mező, a menny pedig tiszta, millióm kis naptól ragyogott a mező, akárhova nézett, csak azt látta, ez ő, itt egy tócsa tükrén, s felvetődő halán, ott egy kis bogáron, s a gyeppók fonalán, mindenütt, meddig szeme kilát, láthatá a vén nap, önnön Iafiát. Sok felé tekinte, módja is volt ebben, de most nagyfalura nézdegélt legszebben, nagyfalu helységben a toldi kertjére. Tán az őszi fáknak hulló levelére, tán az árnyékokra, hogy mind arcra esnek, s leborulva hosszan tőle búcsút vesznek. Tán a kurta perje, mely ahol csak leli a felmagzott burjánt, nagy búsan legeli. Tán erre, tán arra, tán a kőkeresztre, mely a kis domb alján földbe volt eresztve. Sem erre, sem arra. Toldit, az öreget nézte, hogyan térdel, a sír dobja megett. Nincsen már hajának egy fekete szála. Öveig lenyúlik szép ezüst szakálla, szép fehér szakálla, melyet amíg térdel, kebelére kulcsol, összefont kezével. Imádkozik ottan csendesen és mélán. Néha egy könny csillog szeme alsó héján, néha, de csak ritkán, megmoccan az ajka, ám egy hang, mi nem sok, annyi sincsen rajta. Feje felett átment az imankós élet. Tele most hideg, de csendes, tiszta tél lett. Három éve már, hogy nem az udvart lesi, hanem a megígért jobb hazát keresi. Három éve történt, hogy az aglevente a király haragját ősz fejére vette. Gáncsolván az udvart, annak puha kényét, csinosabb szokásit és olaszos fényét. Szálka volt szemében a sok díszpalota, szüntelen csak zsémbelt, nem való ő oda, míg szaván marasztva elküldé a király, hazamene halni, és most holt híre jár. Megavult az ősház, a zápor lemosta. Az idője vén sas szörnyen megrugdosta. Érzi a megoszlás napját, hogy eljöve. Földre kívánkozik, majd mindenik köve. Apró szelek, mikor repülni tanulnak, födeléből egy-egy léc közét lefúnak. Egyszer majd nekivág a zivatar apja, beleölti szarvát, és a földhöz csapja. Ott van még az ablak, mely a kertre nyílik, de rozmarin bokor benne már nem díszlik. Ott van a kis ajtó, de hely megvetkezett, belőle a szó is régen kiéhezett. Rozsdás a kilincse, sarka, mint fordul, mintha fájna néki, ríva megcsikordul, pedig tudja bölcsen, merre van a nyitja, s emeli az öreg Bence, mikor nyitja. Bence Toldinak volt fegyvernök vitéze. Sokszor volt urával háborúban része. Csak akkor komázott a kaszás halállal, most inkább rőzsefát vinne, görnyet vállal. Jegyzet, célzás az ismert meséle, a halál és az öreg. Hely pedig öreg már, sírban a fél lába, éppen olyan, mint az apja, hajdanába. Apja, a vén Bence, kitől nem csak nevet, hanem hűséget is, mint egy örökbe vett. Az öreg fegyvernök megállt a küszöbön,
Észrevette Toldit túl a keskeny kövön. Mutató ujjával béfogá ajakát. A köhögéstől is tűrtőztette magát. A lovat vigyázta, mert itatni kellett. Azonban felállott Toldi a sír mellett, inte a cselédnek, s parancsolta neki, egy kapát, egy ásót hozzon egyszerre ki. Kötve hitt a szolga saját füleinek. Hely, szerette volna megkérdeni, minek? Veteményezésnek nincs immár ideje? Nem is volt-e kertben, van 20 esztendeje. Így töprengedék, de csak felment azonban, leelt ásót és kapát, 4 kamaralomban lehozzá, az ásót a földbe ütötte, s szemeit urára kérdve függesztette. De Toldi Bencére nem is igen nézett. Fogta, a gyepen egy kis helyet pécézett, 4 lépése hossza, széle csak felényi. Nem nehéz dolog azt ásóval kimérni. Bence meg csak nézte, tűnődvén magában. Mit akar gazdája sírhalom hosszában? Sírhalom tövében annak ásnak árkot, aki nem lát többé fényes napvilágot. Nagy szeget ütött ez a Bence fejébe. Gondolkozott, hogy mind kerüljön elébe. Tudta, hogy Toldinál áros a felelet. 100. szavára alig szól egy felet. Azért nem ismerte megkérdezni tőle, csak nézett, hol ő rá, hol az ásott földre. Vitéz Toldi Miklós galambősz fejére, s a keskeny gödörnek fekete földére. Végre feltalálta, hogyan jusson szóhoz, és ekép szólamolt meg, nyúlván az ásóhoz. Hadd segítsek, uram! Illetlen az nékem, hogy itten kezemet összedugva nézem. Úgy sem ástam én sírt, ha útátul óta. Itt beszédét rögtön félbeszakította, s nézett gazdájára hunyorított szemmel, lesve, hogy felel majd igennel vagy nemmel. De urának nem volt kedve azt ráhagyni. Egy szóval sem mondta, sír lesz-e hát, vagy mi? Mint a béfagyott tó, nyugodt volt az arca. Nincs szél a világon, ami felzavarja. Bencének ez a kép egy betűt sem mondott, sőt, tám még nevelte az előbbi gondot, sötét szomorúság, mint egy messze felleg, hírt adott szelével, hogy veszély közelget. Toldi nem bocsátván el az ásónyelét, a kapát vevé fel a hűséges cseléd. Csak folyt, csak folydogált szó nekül a munka. Végre Bence a nagy hallgatást elunta. Nem is hallgatását unta el annyira, titkos félelemnek furdalá a nyila. Akkor kell a sír, ha a háznál halott van, de ahol halott nincs, minek ásnak ottan? Mégsem mert kezdeni egyenesen belé, csak amúgy távolról kerülgetett felé. Nagy jó uram, tréfán kívül megkövetem, ha mi sírt ásnánk most, sehogy sem hihetem. Igaz, sírnak indult az egész formája, éppen egy emberre van kimérve szája, széle hossza megvan, s ha kiássuk mélyét, átalhatja benne egy halott az éjét. Ó, de hát mennybéli szentséges angyalok, ki belé feküdjék, hol vagyon a halott? Máskor volt halottunk, mint terített kéve, kiterítve szépen csatamezejére. Akkor volt halottunk, s nem temettük őket. Most nincsen, és mégis váljuk ezt a földet. Az egész házuknál nincs egy árva lélek, rajtunk kívül, akit ebbe temetnének. Bence itt egy kissé elhagyá beszédét. Letörlé tenyérrel arca verítékét, két öreg markán a nedvet eldörzsölte, hogy ne csúszson ki a kapanyél belőle. Időt akart adni, hogy feleljen Toldi. De a vén Miklósnak nem jött kedve szólni.
hogy tehát az idő ne teljék hiába, visszament beszéde kerékvágásába. Aki volt halottunk, kedves életében. Csendes sírban fekszik eltemetve régen. Kedves nagyasszonyunk, Toldi Lőrinc nője, annak a neve van mecve ezen kőre, elkopott az írás. De hiszen nem is csoda. 40 éve lesz már, hogy bevésték oda, elmosál zápor, de hiszen csak hadd mossa, úgysem soká lesz már, aki azt olvassa. Fölegyenesedéke szavakat halván, s végignézi a Toldi a sír puszta halmán. Szemei sokáig, sokáig nyugválnak, mohos kőkeresztjén, jó édesanyjának. De nem szól a semmit, mintha néma volna. Rátekinte a vén fegyver hordozóra, szemejárásából nem tetszett kiharag, mintha mondaná, hogy beszélj, nem bántalak. Hát beszélt is Bence, mert nagyon kilátta, hogy ma ő rászorult a beszéd magára. Szegény édesapám, jó öreg Benedek, nyugossza meg Isten sírjában kelmedet, nyugossza meg Isten a halóporában, mert hű és igaz volt élete folytában, hűséges cseléde volt kegyelmed annak, akinek lábánál csontjai porladnak. Kelmednek is régen behantoltuk sírját. Azóta hányadik új esztendőt írják. Nem is kívánkozik másik házba kelmed, tán inkább fiának ássuk ezt a vermet. Így beszélt a szolga, elérzékenyülve, és bágyat szeméből könycseppet törüle. Rátekintett Toldi a kicsi halomra, mely a másik Bence földi részét nyomta. Alul a kereszten, alul a sírhalmon, alig látszott már ki a földből az a domb, sőt, talán a szem már megselelte volna, ha lapú és búrján fel nem verte volna. Arra nézett Toldi, s eszébe jutottak, amikért szerette a szegény halottat, de semmit se szólott, mintha néma volna. Visszatette lábát a kemény ásóra. Folyamunka csak foly, ásnak együtt, ásnak, de egy árva szót se szólanak egymásnak. Folyamunka csak foly, vége sincs már messze, és még, hogy mit ásott, csak gyanítja Bence. Megszólal még egyszer, faggatózásképpen. Ó, talán ez a sír a György úr élészen? Talán összeszedték elszórott csontjait, s azt akarja, uram, eltemetni ma itt? Oktalan csevegés, magam is rátérek, hogy biz, éretlenség, amiket beszélek, mintha nem jól tudnám, Toldi György, hol vagyon? Gonosz végre jutván, medve vadászaton. Rúdhalállal halt meg, vadállat levágta, messze völgy hollója két szemét kiválta, kullogó farkasok rajta sorsot húztak. Így lett vége a rossz testvér fiúnak. Elkészült az árok, Toldi benne álla, kilátszott belőle őszhaja, szakálla. Bence még a gödröt egyengette, térden, hogy kapálja inkább a fenékre érjen. Toldi felnézett rá, s megszólala. Bence, mit paran? Felelt ez, a többi szót lesve, várta nagy sokáig, mit beszél gazdája. Egyszer a vén Toldi, így kezdé hozzája. Bence, fegyveremnek régi hordozója, figyelmes szavamra, emberséges szolga. Együtt tettünk meg mi sok kenyeret, sok sót, jó öreg cimborám. Hallgasd meg ez egy szót. Láttam az életnek minden változását. Látom most napomnak végső hanyatlását.
Jártam a tömötrend között, melyet kaszált. Most fejemre várom a kaszást, a halált. Lajos, büszke Lajos, magyarok királya. Voltam én is hű, de nincs annak hálája. Tudja a te lelked, hogy ki és mi voltam, s betörét fejemet, mert igazat szóltam. Adjon Isten neked, adjon a hazának erősebb karokat, mint ezek valának, adjon tanácsadót jobbat, mint én valék. S tudja Isten, meddig lehettem volna még. Nincsen az élethez tovább, ami kössön. Aki volt, az régen itt pihen hűvösen. Kardomon sötétlik három évi rozsda, róla ellenségvér soha le nem mossa. Még tán bírtam volna, de már annak vége. Nincsen a hazának én rám szüksége. Nem kell a kalász, ha a hőnap megérlelte. Jobban kell a búrján, aki azt felverte. Vándormadár lelkem jól érzi magába, hogy ma holnap indul melegebb hazába. Neki már e földön minden olyan fagyott. Neki én leroskadt hideg hajlék vagyok. Sírom ez. Kevés nap vár üresen engem. Te, öreg barátom, te temess el engem. Ide temess akkor, s ne tégy semmi jelet, csak amivel ástam. Ezt az ásó nyelet. Elhallgatta Bence a Miklós beszédét, lelkére is vette, de kivált a végét. Zokogott, de el volt a képe takarva. Eltakarta azt a kereszt egyik szarva. Úgy sírt, mint az eső, lelkéből a bánat. Lágyabb szíve lévén, mint a gazdájának, kinek szeme nyugton nézett üregéből, mint sötét tengerszem, mély völgy fenekéből. S immár az est hajnal, mintha város égne, felsütött pirosan tüzesen az égre, majd lohadt a láng, és ami ott marada, csak szén, csak koromlőn, a sötét éjszaka. Romba dőlt a szép nap fényes palotája, puszta és hideg lett annak omladványa. Embertelen bagoly fogott benne tanyát, s elkezdé sivítni halált hozó dalát. Jó Toldi azonban másra figyelmezett. Egy lóhátasra, ki éppen most érkezett. Régen elpusztult az ősikert gyepűje, nem kellett, hogy azt az utas megkerülje. Észrevette Bencét, s oda menvén hozzá, hol legyen gazdája, tőle tudakozzá. De Bence egy szónak sem bírt lenni, ura, csak mutatott kézzel a kivájt odura. Akkor a lóhátas ígyen kezdte szólni. Jöttem kegyelmethez, nagy jó uram, Toldi. Jöttem kegyelmethez, mint hírmondó követ, fényes Budavárból hozván a hírt, jövet. Régi jó baráti ottan kegyelmednek, az öreg bajnokra visszaemlékeznek, visszaemlékeznek sok csuda dolgára, és engem így szavakkal küldenek hozzája. Eredj, fiam! Eredj, Pócsa Falvi János! Nézd meg a vén Toldit! Betegé, halálos! Betegé, halálos, hogy kezét nem bírja, vagy talán már éppen el is nyelte sírja. S mondd meg ezt a hírt, hogy ha beteg, halljon meg, ha meghalt sírjában, hétszer forduljon meg. Mondd meg neki, hogy a hős magyarnak vége. Leányágra szállott régi dicsősége. Játék van Budában, fényes harci játék. Sok magyar kidőlt már,
De egy olasz áll még. Olasznak süt a nap, annak áll a világ. Magyar, este van rád, neked jó éjszakát. Karján a pajzs, melyet viadalban nyere. Rajta ország címer, hazánk szép címere. Eladó a címer, nem is nagyon drága. Nem arany, nem ezüst. Kis vér a váltsága. De nincs a hazában, hiába keresnél, amely azt kiváltsa. Egy kanál becses vér, ami van az olcsó, nincsen semmi ára, ingyen öntik a vár szomjú piacára. Most az olasz, mint egy hímpáva, kevélyen, ország címerünkkel, hazájába mégyen. A pakolba megyen, rivalkodik Toldi. Vén sas! Ifjadjál meg! Nem érsz rá meghalni! És az őszlevente e szavakat szólva kiúrék a sírból, mintha ifjú volna, háborús tengerlőn lelke, melynek habja tűzokádó hegyről, fel vagyom forralva, s monda! Vidd hírül az öreg cimboráknak, hogy a vén bajnokat sírfenekén láttad, de a lelke ott lesz a viadaltéren, vérbosszúját állni az idegen véren. Menj, vakard meg Bence Kurta pejlovamat, étellel, itallal újítsd föl magamat, pincénben tekert ki a bedagadt csapot, s hozz öreg bort, attól ifjú kedvet kapok. De meg Pózsafalvi, jöjj be vendégemül, hálj nálam! Sötét lesz elmenned egyedül, légy vendégem és lásd, Isten igazában, hogy iszik, hogy vigad a magyar búvában. Akkor bemenének, benn a tágszobában ivott és vigadott Toldi haragjában, birkozott a borral, erejét próbálván, és meggyőzte a bort, erős lábon állván. Bence meg a másik eláztak mellőle. Toldi is ledőlt egy kopott medvebőrre, de csak úgy borong a szemein az állam, mintha árnyék napfényt kerget a határon. Második ének. Egy olasz vitéztől mind elejtetének, Ilosvai. A hajnal az égnek gyönyörű tündére, nem üle ki másnap az ég küszöbére, tám bizony beteg lett, ágyba lévén esve, hogy ki nem pillanta sem reggel, sem estve, a puszták határ egy sűrű kött takará, mely egész nap röstelt fölmenni vagy alá. Nagy nehéz folytóköd, milyen az embernek a lelkét is nyomja, rátapad tehernek. Toldi ment az úton csak másodmagával, belévén födözve nagy vastag ruhával, teste béburkolva őszi napködével, lelke búsharagnak sötét fellegével. Köhinte néha. Néha felsóhajta. Nagy lehet az a bú, hogy erőt vesz rajta. Nagy lehet nyakálni három éves gyermek, hogy az erős Toldi nem bírá a terhet. Elvadult a vénsas gondolá, de lesz még, sokszor lesz ilyen nap, mikor fölkeresnék, mikor vénkarjaim és rozsdás fegyverem örömest megvennék a kis szón. Kegyelem! De adhat kegyelmet, adja bár halmazzal. Ha eddig nem adta, most nem élek azzal. Nyakamon penészlik az unalom örve, testem meg van törve, lelkem meg van ölve. Jött azonban a dél, bár ha nem süt a nap, jön az éj, bár holdja nem világol annak, sem egy szelet holdja, sem egy szemcsillaga, hogy magát legalább látná az éjszaka. Végre egy hűs szellő addig erőlködött, hogy messze zavarta a nagy lomha ködött. A piros hajnalnak volt az csípős szele, mely a Toldi útján harmadik szor kele. Ébred a zaj reggel híres Budavárban.
Ősz Lajos királynak fényes udvarában. Áll a harci játék, vagy inkább csak állna. Ha mérkőzni, bajnok már csak egy is válna. Vált ugyan még eddig minden nap, de mennyi? S mindnek meggyalázva kellett visszamenni, mert halálos vért az olasz bár nem ontott, tíz is megfeküdte egy nap a porondot. Nagy is volt az olasz, sok erő fért belé, fekete mén lova nehezen cipelé, sokat nyomott rajta páncély, a fegyvere, de csontos teste volt a legsúlyosbb tere. Hegykén járt alás fel ország címerével. Faggatál népet, gúnyoló beszéddel. Szíve a szerencsén hólyaggá fúvódott, s gyakran éles szókkal ígyen csúfolódott. Nem vagyok én tenger, idétlen csodája, hogy elálljon rajtam utca szemeszája. Nem is jöttem ide pórázon vezetve, táncomat mutatni, mint valamely medve. Sőt, a szemfényvesztés sem oly nagyon értem, hogy magát így sok nép összetörje értem. A szemfényvesztésnek csak egy módját tudom. Aki meri nézni, jöjjön. Megmutatom. De ugyan ki jőne? Melyik merne jőni? Gyenge ábrázatját kövön összetörni. Ne lopjuk az időt! Felment annak ára. Jobb, ha minden ember hazamegy dolgára. Én is ezt a címert hazaviszem innet, mivel, hogy ez engem örökösen illet. Jót szakát, magyarok! Ám bár reggel vagyon, váratok piacát, én immár elhagyom. Mint a bőszült gulya, ha vérszagot érez, bömbölve fut össze a kiomlott vérhez, a lázadt magyarok azonképpen vannak. Mind az olasz felé törnek és rohannak. Mennydörgést fölülmúl vészes ordítások. Látszik, de nem hallik fogcsikorgatások, mint a tengerhabok egymás zúgva tolják, s amint neki dőlnek, recseg a nagy korlát. Felállt a király is hímzett sátorában. Mind a két ajak a reszket haragjában, homlokán a ráncok sűrűbbre vonulnak, szeme széjjel villog, orcái kigyúlnak. Egyszer mind előáll két derék levente, egy édesanyának szülötte nevelte, egyformák tetőtül talpig éppenséggel szólnak a királyhoz, tanult emberséggel. Szépen megkövetjük felséges királyunk, hogy hitvány beszéddel színe elé állunk. Nem tehetünk róla, mert a vérünk lázad, égeti lelkünket, ez szörnyű gyalázat. Ím az ország címert négyes szalagjával, négy ezüst szalagján hét oroszlánjával, koronás, keresztes, hármas zöld hegyével, egy bitang, kalandor, játékon nyeré el. Tiszteljük, becsüljük az olaszt mi otthon, de magyar hazánkban rajtunk ki ne fogjon. Ne kössön velünk ki, csúffá ne tegyen, mert megharagszunk, aztán nem nézzük az embert. Sose lásson úgy föl hústorony testével, szeme föl se nyíljék kocka szerencsével. Gyermeki játszásnak mi a dicsősége? Rója fel, hogy annak sírás lesz a vége. Vagy talán azért van úgy elkevélyedve, hogy vele kitűzni senkinek sincs kedve? Nincs, mert nem játékra való ez a dolog, melyben egy nemzetnek becsülete forog. Nem játszhatnék, midőn haragszik a magyar, és hazájáért nem orra bukni akar. Szégyen és kacajgúny a bukási utalma. De dicső az ember hazájáért halva. Azért megkövetjük felséges királyunk, mi egy csúfolóval mostan szembeszállunk. Szembeszállunk pedig nem csak kopja szára, hanem ahogy illik. Életre s halálra. Nem való játékra az eféle dolog, melyben egy országnak becsülete forog. Gyalázatos élet a bukási jutalma, de dicső a bajnok a hazáért halva. Míg az egyik szólott,
Fejjel a testvére rájüté a szókat, mintha ő beszélne. Hallgatá a népség, mint valamely papot. Véni mind a kettő engedelmet kapott. Az olasz kivonta, s végignéze kardján, fényes lapját kétszer végig fente karján, s megfordult a lóval egy álló helyében, körülhordva szemét a temérdek népen. A nép mit se hajtott az olasz vitézre, mintha fénylő kardját nem is venné észre. Most már bizonyosnak hitte a diadalt, tudta, kinek híják a két szép fiatalt, azt is, kinek híják, azt is, hogy ki fia, azt is, hogy mindkettő nagy vitéz dalia, kik midőn a korlát közé bejövének, rájuk minden szemből nevetett a lélek. Gyulafi nemzetség sarja mind a kettő. Egy napon és órán hajtá őket egytő. Iker magzatai egy édesanyának, szemre, szívre, főre, hasonlók valának. Mint midőn egy szárra két szép gyümölcs forrad, mindenik megsínyli, ha az egyik sorvad, úgy hangzottak össze a legkisebb vágyban, ittak egy pohárból, s háltanak egy ágyban. Lóránt, az idősebb alig néhány perccel néha midőn tréfált, büszke is volt ezzel, Bertalan az öccse, de magasabb nála, legalább oly fokkal, mint egy hajaszála. Ezen esett néha szóbeli feszengés, nem is valaköztük komolyabb versengés, míg nem a két ifjú azt az időt érte, mikor mindenik szív a magáét kérte. De midőn ama szép korra eljutának, melyben már az ifjú örvend a leánynak, mikor elbájolja minden, ami szűzi, és amit az eldob, kebelére tűzi, mikor, ó, élet rövid paradicsoma, egy virág, egy fűszál, vagy csak egy lábnyoma, egy vonás, egy semmi, rája emlékeztet, és a szívben meleg forrást gerjedeztet. Mikor, mondom-e szépkorra eljutának, szerelmére gyúltak ketten egy leánynak. Kende rózsa volt az, Kende pálmogzatja, büszkébb vala rá, mint őseire atya. Annak szánta lányát, akit keble választ, de ez a fiúkban nem bírt tenni választ. Szíve mindegyikhez egymértékbe vonzá, a kettős szerelmet egyszerre viszonzá. Váltig mondja Lóránt, váltig is izenget, hogy ő az idősebb, s az idősebb enged. Bertalant is gyötri a testvéri bánat, ő az ifjabb úgy mond, és az ifjabb várhat. Százszor a leányt ők nevezik bíróvá, egyszer sem tehetik részrehajolóvá, míg nyomos tanáccsal közbeszól az apja, és a döntő percet 3 évre szabja. És már a kitűzött 3 év letelvén nem enyhíte semmit az ifjak szerelmén. Hiába kereste mindenik a halált, mert csak hírre, névre, dicsőségre talált. Ismeré azt minden, a két forgótollat, mely elül jár mindig, hol veszély van, s hol had. Ismeré a kardot, melyhez oly hű társa, valamint a két szem egy közös látásra. Ott valának, midőn Lengyelország népe másodízben térdelt Nagy Lajos elébe, ki utolszor vonta fegyverét, a litván zendülők haragját hódolni tanítván. Ott valának, midőn a gőgös Velence, az Ádria tenger mátkája, kegyence, a föld kincses háza és a világ ura, a magyar fegyvertől béke szót koldula. Jelen voltak nemrég a nápolyi harcon, hol vérbűne díját elvevé az asszony, ki Lajosunk öccsét bírta hajdan férjül, és még nem számolt be a kiontott vérről. Amiért, hogy András ő általa vesze, most elérte Isten bosszúálló keze gyilkoló vasától 4 dühös magyarnak. Neve? Bár ne volna, vesszen a cudarnak. És már a kitűzött 3 év letelvén nem könnyíte semmit a leány küzdelmén.
Szomorún adá ki az utolsó választ. Kettő nem bírhatja, hát egyet sem választ. De én messze hagytam a beszédem sorját. Ha! Mint forra népség, hogy zsibong a korlát! Az olasz csak rám vár, lova hegyként táncol, maga pedig így szól, és homlokot ráncol. Gyermekek! Ez a hely nem ti nektek való, fussatok! Eltapos itt a katonaló. Hírnekül hazúról minek távozátok, sírva ríva keres az édesanyátok. Így csúfolta őket az olasz előre. De a két Levente nem ijedt meg tőle. Vérvörös tollukat kapák mind a ketten, s küldék neki, ilyen erős izenettel. Mondd meg az olasznak, a bitang lelkének, fogja meg zabláját csúfoló nyelvének, a gyermek, akinek nyelve a fegyvere, nyelvet öltögetni. Mi nem tudunk vele. De ha kedve is van, bátorsága is van, víni bajnok módra, íme, tollunk itt van. Válasszunk közülük. Tűzze sisakjához. Könnyű a választás. Mindenik halálos. Ezt halván az olasz nevetésre fakadt, kéklő sisakjához tűzte a tollakat, melynek a legcsúcsán a maga nagy tolla egy fekete sasszárny volt hátrahajolva. Kiszakaszta ebből két parányi szálat. Küldé a fiúknak, s vele gúnyos választ. Jöjjön mind a kettő, vagy nem bánom, annyi, ahánynak egy-egy szál pejhet győzek adni. A magyar Leventék átaltak egyszerre csapni az olaszra, ketten egy emberre, nyilat húztak, a nyíl esék Bertalanra, megölelte bátyját, és indult rohamba. Lova, mint egy úszott a levegő égen, dárdáját előre szögezte keményen, dárda ember és ló úgy suhant előre, mint egy óriási szárnyas nyíl kilőve. Megállott az olasz, mintha kőszírt volna, s messziről száguldó szélvésszel dacolna. A ló sem moccant meg, még a fülhegyesem, ahogy azt előre szegezi, hegyesen. Demidőn alig volt öt lépésnyi távol, egyet szökött hajszra, mint egy csak magától, míg gazdája nagyot billente a dárdán, a magyar vitéznek hónaljába mártván. A derék Levente lováról ledőle, meghorkant a szép ló, és elszaladt tőle. Futkosott gazdátlan, s addig meg sem állott, míg mind le nem hányta a nyeregszerszámot. Elbúsulta magát a másik dalia látván, hogy elesett kedves atyafia. Megereszti fékét, és vágtatva nyargal, az olaszra kivont széles görbekarddal. Nagy volt a csapás, mit a Levente mére az olasz vitéznek sisakos fejére, de mégis nagyobb, bárcsak bal kézzel adta, melyel az idegen a csapást fogadta. Elszakadt a kardvas éppen a tövében. Markolatja maradt az ifjú kezében. Parittyázott a vas, felrepült ragyogva, aztán eltemette magát a homokba. Még ezt cselekedte izmos bal kezével, jobbjával a súlyos dárdát emelé fel. Súlyos volna másnak, de neki csak álom. S megcsapá vele a szegény ifjat vállon. Egybe visszarántá, dőlt a test utána, mert nyakába akadt a bárdnak szakálla. Fővel esett, lábát felfogá kengyele, bokros paripája futni kezdett vele, és elfutott volna megbokrosult lova, fennakadt testével, Isten tudja hova, kövön törte volna össze ifjú fejét, szomjú föveny inná szétlocsant velejét. De nem óhajtotta így csúnya halálát az olasz Levente, kapta a dárdáját, szügyébe hajítá a szép paripának. Visszatántorodva lerogyott az állat. A király orvosi most elé siettek, kezök alá venni,
az elesetteket. Megörültek mindjárt, s pajzson emelve vitték onnan őket nyugodalmas helyre. Seböket kimosták tiszta forrás vízzel, bekötözték szépen drága balzsam irrel. Mikor ők elhagyták, jött az édes álom, aki legjobb orvos ezen a világon. Aki legjobb orvos. Aki legjobb dajka. Vagy tán puha bölcső, vagy himbáló sajka, vagy folyam az élet s halál közti mesdjén, egyik partja innen, a másik túlesvén. E folyón az ifjak ellenkező partra váltanak egymástól. Isten úgy akarta. Lóránt az életre, szerelemre virrad, bertalannak enyhet, a nyugasztó sír ad. Harmadik ének. Nagy ökledő fáját, hogy fölhánja vala, Lajos király kérdi, vajon kicsoda volna? Ilosvai. Az olasz a téren egyedül maradva ballagott kevélyen, el se volt fáradva, hajszála se görbült a nagy viadalban, nemhogy nehéz sebet kapott volna abban. Nyargalódzik fején laván a hirdető, bőköpenyeg rajta, mint egy nagy lepedő, köntösén, islóggal, arany ezüst hímmel írva és kivarva, sok szép jeles címer. Magyarok, kiáltja, címeres vitézek, idegen bajvívók s mindenféle népek, nyílik a sorompó életre halálra, ország címerének szabadítására. Monda, és kinyitván a magas korlátot, három ízben kürtölt, háromszor kiáltott. Megnyílt a sorompó életre halálra, ország címerének szabadítására. Zúg, marog a népség, néz hátra, előre, várja, hogy bajvívó valahonnan jőne, nyitva a sorompó és a részkürt harsog, de vitéz nem akad, aki vén a harcot. Szerbe számba vette a hadész közét, s elhagyja az olasz a sorompók közét, felállt a király is, szégyenült haraggal, és indulni készült a többi urakkal. Ekkor a várkapus kürtjével jelt adott. Patkók csattogása messziről hallatott. A király megállott, az urak is szinte. Nagyot várt a népség, mind arra tekinte. Pejparipán vágtat egy iszonyú barát, ki magára öltött egy durva szőrharát, mely fejebúbját olos sarkáig leért, derekán keresztül kötve vastag kötél, rőt csukjája megöl, a képese látszik, mert levonta mélyen, egész az orráig. Egyebütt takarja szakálla, bajusza, mint fehér zászlócska szellőháton úszva. Öklelő dárdája, melyet bal kezén hord, vélnéd, húzol egy nagy pusztai kútostort, olyan hosszú, mondom, de nem oly hajlékony. Vendégoldalnak sem lenne bizazvékony. Csípejéről görbe kardjalók, szertelen, jóval alulér az a vaskos kengyelen, rezes volt valaha, most is látszik rajta, csak hogy a réz most már zöldet játszik rajta. Kétfelül a kápán két tömérdek fegyver, egy hadiszekerce, s egy buzogány hever. Otromba két szerszám, ordasnál ordasabb. Nem kímélte tőlük a cigány a vasat. Ennyiből áll rajta az egész fegyverzet, de hátra még egy csodálatos szerzet. Ahol jő, nevetnek, akik arra néznek. Rozsdás fegyvernöke, a rozsdás vitéznek. Bal felől belepte egy nagy öblös pajzs, ami nagy lenne, ha tekenő volna is. Teherkép emeli, nem ótalom végett, nem őróla szabták ahhoz a mértéket. A pajzs megöl, egy némi nemű dárda rozsdás rőt fejével kandikál ki hátra. Szélességre ugyan ásónak is elég lenne, ha elvágnák a hosszának felét. Kétfelől a nyergen egy-egy szál paritja, erős bikabőrnek hátából hasítva lóg le, mint valami óriás bocskora,
bennök egy-egy kő, mint a fejem, akkora. Hátul a nyeregnél feküdtek a nyilak. Ezek is meg annyi szárnyas kopjafiak, vállán az öregnek van egy erős kézi. Elszörnyed az ember arra csak ránézni. Jobb kezében, amit nem várt esetre tart, egy pár mesztelen vas. Igaz fringi akard. Hosszú, görbe, széles. Nagy az ő mi voltok. Sömörként borítják véres rozsdafoltok. Így körültámasztva, sok nehéz fegyverrel, lassabban poroszkált a ló a teherrel, ellenben a másik, az ijesztő barát, csak hamar elérte a bámulók sorát. Összenézett a nép, nézett, de hallgatott. S a lovas barátnak nagy sikátort adott, mint mikor a vörös tenger ketté válván habjai csendesen ültek egymás vállán. De midőn a szolga odaért ügetve, kifakadt a népnek a nevetőkedve, kifakadt, s azonnal magas fokra hágott, üzvén az öregből sok bolond csúfságot. Kérdi egyik, hogy az ócska vasad bátya? Hát, ha vásárt ütnénk, sokan vagyunk, látja. Atyafi, eladó a hasad tekenő? Rikácsol egy félhang. Ugyan hozza elő! Jól hallotta Bence, mert hiszem, hogy ő volt. Arra tán nem is kell vesztegetni a szót. Egy betűig hallá, de tüntette magát, mintha nem érteni a csúfolók szavát. Derekát azonban kezdte egyengetni, kár, hogy csak a nyakát tudta hátrább venni. Virgonc legénysége is eszébe jutott, próbálta, ha tudná, amit akkor tudott. Megsodorta bajszát, de az visszahajla, s mely elébb volt csákó, lett belőle kajla. Néha megmegrántá a zabolaszárat, s ilyettében majd leült a jámbor állat. A pajzán suhancok még inkább nevették e hiúságáért az Isten teremtettét. Félre, félre, nyargal a szilaj paripa, fusson, aki futhat, emberhalál lesz ma. Bence jobbra-balra sandalít félszemmel. Káromkodni volna kedve, csak hogy nem mer, komoly ráncba szedi szemöldöke táját. Megvetem, gondolja, a csúfolók száját. Ballag nagybegyesen, a kacaj követi, mert sehogy sem illik-e méltóság neki, úgysem, mintha rozsdás sis, aki a helyére üstöt borítana borzas vén fejére. Ócska mentejéről, perém és passzománt csüng előre-hátra, fülek farkagyanánt, nadrága még bírná, csak hogy az átkozott szörnyűség. A térdin hogy megfogyatkozott, sárga csizmáján nincs egy mákszemnyi sárga. Legöregebb lenne az a zsivvásárba, de a sarkantyúján van ám rozsda elég, tám bizony kincsásók a föld alatt levék. Ballagna begyesen, de e banya lova egyszer csak megáll, s nem megy se té, se tova. Szofel, sárga, szofel! Biztatja hiába. Nem mozdul a sárga. Leragadt a lába. Hátra tekint Bence. Ejnye, veszett hortát. Négy-öt erős fickó tartja lova farkát. Felejti mérgében, hogy félni kellene, s így szavakat szórat a bosszúság vele. Cudarok, zsiványok, haramia fajták, kik az embert fényes délbe megtámadják, léhűtő pocsék nép, ezelőtt 20 évvel bántatok volna így szegény jó gebémmel. Bírnám csak én is úgy, mint akkor, vén tagom. Nem tréfálna kentek velem így vastagon. Most is megmutatnám ugyan ki az ember, csak ne volna rajtam ennyi súlyos fegyver. Vesztedre beszéltél, szegény jámbor öreg. Egymást érik a nagy pajzson a kövek. Kushat Bence vitéz fejét aláhúzza, hogy valamiképpen a kő bene zúzza. Üssük, üssük, ott mász a tekenős béka. És foly a legénység csintalan játéka. Még tovább is folyna, ha a szörnyű barát meg nem hallaná az ingerkedők zaját. Meghallottám, és hátra is tekintett. Szólni ugyan nem szólt, csak kezével intett.
Öklelő dorongját magasra emelé, rázta fenyegetve a pajkosok felé. És mint mikor vesszőjét sejtve a mesternek, az iskolás fiúk pisszenni sem mernek, hirtelen elnémult a vihogó lárma. Tőlük ugyan Bence akár fején járna. Most az ősz barátra fordult a figyelem, ki lovát ugratta a bajvívó helyen. Nem kövér a pejló, de csontjai nagyok, szép simára kefélt szőre pedig ragyog. Ki tetszik belőle, hogy nemes a vére? Szinte örül, hogy ma táncolhat kedvére. Kényesen hordozza az erős leventét. Látszik, hogy az Isten sem hámba teremté. A barát a lóval karikára forgott. Felhányta magasan a nehéz dorongot, s megkapá marokkal, vagy tán meg se kapta, csak mint könnyű pálcát. Ujjain forgatta. Zúgott a nehéz rút, kavarván a szelet. Nagy tányért csinált a barát feje felett, fényes karikát írt hegye a fegyvernek, mintha tüzes üszköt csóválgat a gyermek. Álmélkodik a nép, eláll szeme szája, a vitézkaroknak erejét csodálja. Suttog babonáról, kételkedve morog. Nincsen Istentől e szemmel látott dolog. Van ki a barátban Toldira ismerne, de vén elli Toldit, oly nehéz fegyverre. Másik úgy segéllyel állítja, hogy megvolt az öreg Miklós. Ő temetésén is volt. Olyan is van elég, aki csak ha lehet, szörnyíti erősen a csudás híreket. Sőt, ha mástól nem hall, jobban esik neki, ha maga csinálhat, és azt terjesztheti. Egyik ezek közül azt a mesét lelte, hogy Ebiz a meghalt Toldi Miklós lelke. Elragadta félsz a szíveket eltelé. Még aki nem hitte, az is borzadt belé. Kérdezi a király, kis kicsoda volna, ha már az őszbajnok Toldi oda volna. Azt mondtátok nekem, hogy a vénsas nem él, de hol venné magát hasonlatos személy? Akár nagy termetét és őszöreg fejét, akár pedig nézem iszonyú erejét, mindenhogy csak a vén Miklóst lelem benne, így szakasztott más, ahonnan is teremne. Az urak egymásra néztek, de nem szóltak. Látszott képükön, hogy zavarodva voltak. Nem akadt közülük, aki szót emeljen. Mindenik azt várta, hogy másik feleljen. Végre mondta egyik. Hihető, hogy csak áll, mint a gúnya rajta. A bajusz és szakál, hiszen bírja a vénember is vasát, de csak fiataltól telik egy gyorsaság. Aztán a vén Toldi, nagy híre volt annak, urát is adhatom mindenkor szavamnak, nem soká élt, hogy az udvart idehagyta, vakmerő goromba beszédnek miatta, elkövetett bűnét vette el szívére, vagy csak a vénségtől állott meg a vére, akárhogy, akármint, de őt testi szemmel nem látta azóta földön járó ember. A király megrázta ősz fürtit hajának, ködött vont szemére, némi nemű bánat. Tudom, mondta, tudom, emlékezem arra, az oly sokszor megbánt, távozzál szavamra. Emlékezem, mikor voltam olyan gyenge, hogy az igazmondást nem bírám el szembe, mert zsémbes, de hű volt a vén Toldi nálam. Keserű orvosság, durva fakanálban. Akkor is, de nem jut már eszembe szava. Úgy emlékezem, hogy néki lett igaza. Megbántam a dolgot, nem soká, hogy elment. S hely, örömmel adtam volna a kegyelmet, de ti azt mondtátok, már minden hiába, a király haragját elvitte sírjába, mely hazugságot én most megbocsátanék csak volna életben a régi szolga még. A király e szókon mélagondba merült, de vidult azonnal, orcája kiderült, nem csak látja már, hogy erősek az inak,
Mennydörgő szavát is hallja Véntoldinak. Mert még az urakkal a király szót váltott, háromszor kerülte az meg a korlátot. Nem kerüli többször, kiáll a középre, s így rivalkodik a körülálló népre. Hát én itt magamban körös körül járjak, mint a nyomtatóló vagy a kerge állat. Talán azt hiszitek, hogy útam veszetten szándékomon kívül csak ide tévedtem? És azért kerengek, hogy a rést, amelyen szabadulni tudnék, valahol megleljem? Háborgós nyila, hát nem akad egy kölyök, aki szembeszálljon, mikor víni jövök? Hogy nem ért a szóról? Vagy hol az a talján? Most jöjjön erejét fitoktatni? Hadlám! Vagy talán odébb állt az ország címerrel, szégyelve, hogy ahhoz jut oly könnyű szerrel? Ó, hogy ez a várhegy meg nem nyitja száját, s e bámész juhoknak el nem nyeli nyáját. Nem elég, hogy szabad címert hagyarátok, védni azt a sírból járjon fel, apátok! Így kiállt a Csukjás, elég értelmesen. Félreáll az olasz, nem venné észre sem. Hely, de hogy mutatná magát víni késznek, csak ne szégyelné, hogy annyian ránéznek. Felzökken lovára, amely szinte görnyed, nyomul a középre, káromkodva szörnyet. Vén pap, mit keresz itt? Meguntad életed? Olasz, neked hoztam utolsó kenetet. Azzal egybe roppan a két erős bajnok, Toldi a nyerekben jobbra-balra hajlong, jobbra-balra rántja tanult lovaszáját, s játszva kikerüli az olasz dárdáját. Szúr aztán az olasz a semmin nagyokat, mint a vénasszony, ki négy szemmel varrogat, cérnát vonna tűbe, éppen mellette jár, csak ahová kéne, fokába nem talál. Megharagszik egyszer a nagy bálvány olasz. Gyilkolom a lelkét! Hát, engem csúfolaz! Öldöklő dorongját vállán horja veszteg. Véd magad, mert véged, ha én hozzád kezdek. Elhibázza Toldit, mint előbb a dárda. De mikor mellé jut, és ez nem is várta, kardot ránt az olasz. A szőrcsukja reped. Megrémül a sok nép. No, barát! Jaj neked! Jaj is volna bizony, vagy tán jaj se volna, szörnyet halna Toldi, egy igét se szólna, de acélsisak van a szőrcsukja megett. Másszor is kapott az olyütést eleget. Kardot ránt az öreg, de még azt kivonja, hármat csap az olasz sebesen, egy nyomra, peng harmadszor a kard, elszakadt középen, csonka vaskó maradt gazdája kezében. Neki húzakodik a barát is, kapja, ahogy Isten bírni adta, odaszabja. Félúton a kard él az olasz nyakához. Sose hal meg, ha e vágás nem halálos. De látván, hogy eltört ellenfele kardja, iszonyú csapását rögtön visszatartja, és kiáltja Bencét, hogy ez egy heverő kardot a vitéznek hamar hozzon elő. Megfogadja Bence, a kard elérkezik, mert sokáig tartó vívás keletkezik. Kar feszül, kar ellen, szabja, szabját penget. Egy testvér a két kard, hát egyik sem enged. Kétszer csapnak össze, annyiszor pihennek, harmadszor dühösen megint összemennek. Maga Toldi is már ümgetésre kezdi, látván, hogy erejét oly hiába veszti. Megharagszik aztán, s odavág oly módra, hogy legénykorában is számot tett volna. Felfogá a másik a csapást, de élit egymásba rótta a két kard szinte félig. Nem bírá az olasz kardját megtartani, recsegve, ropogva tágultak inai, repül a hegyes kard szárnya szabadjában, és billegve áll meg egy sorompófában. Az olasz elugrott, ezer szerencséje, mert iszonyút vág most a barát feléje, olyat, hogy utána rándul maga ferdén, és csak kicsi tartá, hogy megmaradt nyergén.
Káromkodik egyet, ott van buzogánya, fél mázsa, ha nem több, zúdítja utána. Sejti amaz, és a lóserényre fekszik. Annak köszönje, hogy haláltól menekszik. Az idegen bajnok gyorsan visszafordul, vérfut a szemébe részeg, de nem bortul, élhal, neki mindegy, rohan a barátra, ágaskodik a ló, villámlik a dárda, mint egy el akarja ellenét gázolni. Csak hogy nem ereszti ám oly közel Toldi. Szügyének feszíti nagy öklelő fáját, úgy buktatja hanyatt a lovacs gazdáját. Ekkor a vén Toldi leúrgik lováról, és kivont fegyverrel az olaszhoz járul. A király engedne, kegyelem, kiáltja. De elébi járt a vas. Toldi Miklós bárgya. Maga lóra pattan, maga bencénekint, azzal útat veszt a sokaság közt megint, megfélemlik a nép, csak bámul utána, míg el nem csapódnak egy közel utcára. Nagy hallgatás után ébred ez a zsibbaj, először csak egyes kérdő hangjaival, szállanként először, úgy lehet mondani, felelet helyett is mind kérdést hallani. Ki volt ez? Mi volt ez? Ördöge vagy barát? Miért fel nem födözte a királynak magát? Miért hódolni nem ment? Vagy semmi szüksége földi jutalomra, földi dicsőségre? Lett aztán zaj elég, sok szónak sok alja, a hírnek azonban kürtjét megfuvalja, harsog tölcsér szája a fonatos réznek. Elcsitul a lárma, és mind oda néznek. Felkiált a hírnök. Ha van, aki meri állítani, hogy az őszbajnokat ismeri, álljon elő bátran, és ha igazat szól, jutalmát veszi a felséges királytól. Mindjárt is előáll Pósafalvi János, és meghajtva térdét így szól a királyhoz. Felséges uram, én esküszóval merem állítani, hogy az őszbajnokot ismerem. Tegnap előtt este én vittem neki hírt, hogy az ország címer idegen kézre bírt. Ettem, ittam vele, láttam is táncolni. Sose menjek haza, uram, ha nem Toldi. E szavakkal önte a királyba lelket, kapott is jutalmul két szép nemestelket, hátra szól a király a nagyurak felé, írjátok meg, úgymond, aranyos levelét. Egyszer s mind az urak közül kiválogat fényes öltözetű éltes embert sokat, Toldi után küldi, híják nyomban vissza, sehogy ott ne hagyják, szörnyen rájuk bízza. De a nép sokalja mindezt sorra lesni, újongatva ömlik Toldit fölkeresni. Azt hinné az ember, tűz felé szaladnak, majd felfordul a vár, oly robajjal vannak. A királynak sincsen kedve lent maradni, négy szem közt akarja Toldit elfogadni. Nem bízik magában, föl is azért megyen, hogy a négy szem közül kettő száraz legyen. Negyedik ének. Dicsérete tisztességi lőn barátnak, Ilosvai. Immár Toldi Miklós és öreg szolgája a Dunán átkelve Rákos mezőn jára, Toldi elül, Bence utána csendesen, nem dobban az úton lovaik lába sem, körmesík homokba csuklóig lehalad, nyom előttük sincsen, utánuk sem marad. Ha maradna is, azt mindjárt egyelőre söpri az északi szélnek fölözője. Jegyzet. Szérű eszköz. Ballag a vén Toldi, tépelődve ballag. Ki tudná, mit gondol azért, hogy csak hallgat. Látom én. A folyó azért, hogy hallgatag, mélyebb szokott lenni, mint a csörgő patak. Bence sem szólott még, amióta jönnek, de a hallgatást nem soká bírja ő meg. Csak az első egy szót ejtené ki Toldi,
Majd ki tudná ő a többiét pótolni. Úgy intézte a sort, hogy gazdája mellé érkezzék, de mintha észre nem is venné. Akkor hol köhintett, nála szokott próba, hol pedig lovával őgyeledett szóba. Avval is kénytelen volt felhagyni aztán. Bölcsen átallátta, hogy semmit se használ. Mentek, mendegéltek még egy jó darabot. Egyszer a vén Miklós eszókra fakadott. Nem hiába ástunk föld alatti vermet. Lásd, Bence! A földön már meg sem ismernek. Mesévé csinálnak ma holnap engem is. Amiről azt mondják, hisszük is azt, nem is. Itt elhagyta kissé, vagy éppen elakadt. Érzé, hogyha még szól, mindjárt sírva fakad. Így nem óhatá, hogy titkon el ne lepje szeme őszpilláit könnyének egy csepje. Nem sok idő kellett, csak amíg az ember kettő vagy hármat pillantana szemmel, hogy megint erőt vett szívén az ősztoldi, s folytatóan beszédét ígyen kezde szólni. Időnek előttek rónikába tesznek, még szemökkel látnak, s ihol már se hisznek, tán sokalják, ami vénkaromtól telik. Menj, dörgős nyila! Hát kinek keveselik? Büszke Lajos király, ravasz vénember, te! Jobb szemed volt másszor, karomat ismerte, ismeréd a testőrt, aki hajdanában testével takart el sok nehéz csatában. Most nem ismersz, ugye? Bár erőmet látod. Hogy ismerhetnél minden vén barátot? Hidegen vonítasz a dologra vállat, vén király. A róka nem rókább te nálad. Szok és kegyelmet kérek. Miért kérjek kegyelmet? Amiért a gyermekkit goromba szülék ok nélkül megvernek? Én kérjek kegyelmet? Én? Holott ő vétett. Hisz te látod, Bence? Te látod, mi vétett? Elsötétült lelkem, mint a sötét árnyék. Olyá lettem, mintha már földön se járnék. Mit vétettem azzal, hogy kikeltem bátran, és Korcs udvaráért a királyt dorgáltam, melyben már alig van egy jó magyar bajnok, csak holmi jányképű, ugrándozó majmok. Fájt, hogy a magyarból olasz bábot csinál, és szemébe mondtam, ezt nem szabad, király! Ha megromlik a nép régió erkölcse, mit ér a világnak csillogó kenőcse? Nem vénység az, ami engem sírba teszen. Régi kardját, íme, most is bírja kezem. Fájdalmim, ha vannak, nagy néha gyötörnek. Ó, ez a penészes tunyaság. Ez öl meg. Nem áhítom én a nagy király kegyelmét. De Lajost szerettem. Most is szeretem még. Hozzá vonz a lelkem. Mi haszna, mi haszna? Búj el, öreg, haj meg! Ne nyisd szád panaszra. Erővel nyomá ki utolsó szavait, mint a szűkedényből öntenek valamit, utoljára mindig legnagyobbat budjan, oly formán fakad ki ő belőle a hang. Elfordult sebesen, alig, hogy kimondta. Szőrcsuháját mélyen a szemére vonta. Úgy nézett a széllel farkas szemet soká, s könnye csordulását a nagy porra fogá.
Pest elől azonban, mint valamely felleg porral és morajjal a sok nép közelget, nagy újogatás lesz, mihelyest belátják, Toldi, a mi Toldink, örömmel kiáltják. Egymást töri a nép, úgy nyomul előre, hogy meglássa Toldit, siet nyakra főre, karikába veszik, elfogják az útját, köszöntik jelekkel, hanggal, ahogy tudják. A lovasok közül pedig egy úr kivál, mondván, Toldi Miklós, köszöntet a király! Régen tartogat már számodra kegyelmet, és nem vala szükség, azt újra kinyerned. Meg is adta volna százszor, és nem egyszer, de híre futamlék, hogy már sírban fekszel. Most midőn ezt a hírt így meghazudtolád, jössz te, vedd kegyelmét, mit ő kész szívvel ád. Így szóla, és mikor véget ért a beszéd, nyújtá a vitéznek barátságos kezét. Késett elfogadni, szeme csak tébolygott, mintha nem is hinné Toldi ezt a dolgot. Akármerre tekint, minden ember képe, minden ember szeme ragyog örömébe. Csak, lám mondom, ő néz tétovázó szemmel, elszokott, hiába. Még örülni sem mer. Majd az örömlángja őt is átalhatja. Szeme kezd lobogni, jobb kezét odadja. De mint egy akarván örömét titkolni, indultában ekébb dörmölődik Toldi. Ó, én vény szakállam, hívatlan vendégem! Jegyzet, csak nem szórul szóla Ilosvaiból. Én Budára hívat most a király engem. Tám meg is csúfolnak ott az ifjak engem. De király parancsa, fel kell menni nékem. Ám ha megállandod ott a te bosszúdat, és megtanítandod most serdült ifjakat, gyöngyel, megfűzetnek, mint jó szakállamat, ha pedig szégyenbe hozott te magadat, szállanként tégedet én, el kiszaggatlak, várospiacára, szemétre kihánylak, azért úgy mutassad ősz szakál magadat, hogy aranyba, gyöngybe téged foglaljanak. A nép helyeselve integet egymásnak, vége hossza nincsen az újjongatásnak, Toldihoz tululnak, egymást nyomva, törve, akit a szép ruhás urak vettek körbe. Más csoport az öreg Bencét fogja körül. Szegény jámbor szolga, majd meghal, úgy örül. Megmondtam, dicsekszik, hogy elesz belőle. Pedig sose mondott semmit meg előre. Fogdossák a markát, kérdik, ismerkednek. Ej, no, Bence bátya, jut eszébe kennek, mikor itt, tudja? S mondtak olyanokat, miből sose hallotta jó öreg sokat. Hogy van Bence gazda? Alig ismerni rá. Cimbora, most kennek falutád a király? Meg is érdemelné, úgy segen igazán. Van egy faluára ereje a hazán. Bence azt se tudta, mely felé tekintsen. Hogy mindnek odadja, annyi keze nincsen. Szájának is kéne lenni, vagy ötvennek, hogy felelni győzzön, aki kérdi, mindnek. Csak nézett, mosolygva, hol ide, hol oda. Bal kezével mente gombjait kapkodta, jobbja meg a nép közt kézről kézre járván. Kifogott az öröm, kifogott az árván. Nem tágít a népség, egymást töri, tolja, még jobban gyülekszik, nem, hogy eloszolna. Aki hozzá nem fér, hogy vele beszéljen. Éljen, Bence! Kiált. A jó Bence, éljen! Megvan a vén Bence, lássuk a vén csontot. Ezt haigálták meg valamely bolondok? Ki bántotta Bencét? A pokorra termett. Akasztófa kéne annak az embernek. Hol az öreg Bence?
Toldi vén dárdása. Fel kell őt emelni, hogy mindenki lássa. Emeljük, emeljük, hisz vagyunk elegen. Így la, mindenestül, hogy hamarabb legyen. Azzal neki dőlnek, ahogy tőlük telik, és Bencét lovastul vállukra cepelik. Fészkelődött elébet kisré az állat, de majd belenyugszik, mivel úgyis fáradt. Csak hogy a hideg nem rázta szegény szolgát, látva, hogy felvitte Isten az ő dolgát. Két fejjel nagyobb most annyival kilátszik. Egyik a lováé, magáé a másik. Nézett jobbra, balra, hátra és előre. Istenem, Istenem! Ennyit elt ki tőle. Istenem, Istenem! Elnye bizony, nolám! Tördelé rebegve, soha se gondolám. Toldi pedig menvén elül az urakkal, kezde alább hagyni minden búbánattal. Hátra-hátra nézett, s Bence diadalán elelmosolyodék, irigylé is talál. Minek irigyelné? Tudja, kiért teszik. Hol kedves a vendég, ebbe sem éhezik. Aztán neki volt már része dicsőségben, de sohasem annyi, mint ma lesz egy végben. Mert, amint Pestváros utcáira jutnak, emberből van ottan perémi az útnak. Tán, ha a felséges király maga jőne, annak se lenne már annyi sok nézője. Nem is nézők ezek, mindnek szája tátva. Éljen, Toldi, éljen, harsogják kiáltva. Összeroppan a hang, sőt, a kopasz falak, messziről azok is Toldit kiáltanak. Minden ablak nyitva, s ember fővel tele, annyira, hogy hátul semmit sem lát fele. Minden házgerince valóságos nyerek, sorra ülnek rajta, lármás sühederek, némelyik a kémény tetejére mászott, és mint szélkatona kézzel hadarázott, akár mely felőjő vastagon, vagy véknyon. Toldi! Éljen, Toldi! Nem hallik egyéb hang. Az öreg Miklósnak felderül orcája. Árnyékos búbánat nem vett foltot rája. Ilyen az ég, ha a felhők felszakadnak, s este szép pirosan visszatekint a nap. Ki gondol akkor rá, hogy mindjárt lemegyen? Örömszín terül el síkon, völgyön, hegyen. Maga az esőcsepp a mezőn, az sem könny olyankor, hanem mind-mind meg annyi szem gyöngy. Akármerre tekint, nem látni egyebet, csak felé sugárzó száz meg ezer szemet, felrázott süvegek karok emelését, mint örvendő lelkek szárnya lebbenését. Látni ablakában csak nem minden háznak, lelkes hölgyeket kik, fehér kendőt ráznak, nevét is kiáltják, de az zajban vész el, mintha mennydörgéskor árva mély döngécsel. Egyszer, mint a zápor, kezdenek rászállni az elaggott ősznek gyenge szép leányi. Bokréták, virágok, téli zöld növények, melyek, mint a szép hír, halálban is élnek. Hullanak magára, hullanak lovára, előtte, megette, elmenő útjára. Pesten is, Budán is, míg a várhoz érve, meg nem áll a Toldi, az urakat kérve, édes jó barátim, akiket jobbadán én kapattam egykor fegyvert fogni csatán, most ti váljatok el tőlem hírül adni, hogy nem fog sokáig Toldi elmaradni. Házikom van itten. Elmúlt 3 éve, hogy lábbal se voltam fordulva feléje, mint jóféle gazda, most oda elnézek. Nem hordták-e még el? Tőbül a szélvészek. Levetem-e zubbonyt, páncélom is rozsdás. Jó, magamnak sem fog ártani a mosdás. Poros a küzdőhely, nem úgy, mint a szőnyeg. Porral fedi arcát az ott öklözőnek. Hisz talán még rajtam is fog a pipere, belőlem is válik, palota embere. Rajtam is megakad holmi, cifra rongy még,
Eh, barátim, hagyján! Úgy ki leszek, hogy még. Nem hinnék az urak, amit toldi fogad, hogy nem csak kijátsza minden ő dolgokat, nem bocsátanák el, ha jutna eszükbe olyan eset, mikor toldi szavát szegte. De meghisznek neki, és bátran elválnak megvinni a hírt a felséges királynak. Az öreg vitézt és hűszolgáját pedig a tapsok éljenek házához követik. Ötödik ének. Király, ha nem nézném vitézi voltomat, majd fejedhez verném hét tollú botomat. Milosvai. Nem palota volt az öreg toldi háza. Nem is kendőzé azt festék színe máza, de elég tágas volt, hogy a vén levente örömét, haragját kitombolja benne. Még Budán tanyázott, most üres és néma. Csak egy-egy köhentés hallik benne néha, vén kapus köhécsel. Azaz, ő csak kezdi, kap rajt az üres ház, s hangját megereszti. Ide ment be toldi, Bence is követte. A kapus kinézett, s a kaput betette. Künd meg a nép, minden kisi erre vigyázva bámészkodni kezd az ütet kopott házra. Nem is néztek úgy meg házat soha többet, sem ahhoz hasonlót, sem annál különbet. Azt se néznék másszor. Most is mind hiába. Nem akar kiélni annak a gazdája. Amint az őszbajnok egy szobába nyitott, jól esett a szemét körül hordozni ott. Nem volt pedig abban drága kárpit, szőnyeg, sem egyéb divatja annak az időnek. Fegyverek barnáltak sorjában a falon. Szúsereg rágódott a tölgyfa asztalon, ágyak, puha székek, drága rengők helyett, medvebőrös lócák álltak a fal mellett. Mégis úgy tett toldi, szétnézve örömmel, mintha ismerősök közé jut az ember. Rém lett neki, mintha a bozontos medve, a sokócska fegyver mindre elnevetne. Legott sorra nézte az ölőkészséget. Vénkardom, berégen nem láttalak téged. Hogy vagy, öreg láncsa? Hát te, gerej, kopja! Mint pirul szegény, hogy itt a rozsda fogja. Ősz barátom, Bence, azt hagyom meg neked, tisztogasd ki szépen őket, szegényeket, régi rozsdás szerszám vagy te már magad is. Dörzsöljétek egymást, hadd fogjon rajtad is. Fénylenünk kell, öreg. Fénylenünk még egyszer. Miért ne legyen fényes, bár kopott a fegyver, ne búsulj, ne őszülj, kenyeres cimbora. Hátra még nekünk a vénasszonyok nyara. Voltam már halott is. Nem érzém, hogy élek. 3 évig hálni járt belém a lélek. Most élni akarok, Bence pajtás. Élni! Mint ahogy az ember jó világát éli. Mint most ezt a kámzsát, elvetem a gondot. 3 esztendőmnek jó éjszakát mondok. Van még hátra talán, vagy 3x3. Pajtásul azokhoz az örömet várom. Mondta, se szavakkal, most el egy pokolba, eldobál kámzsát, messzi egy zugolyba. Jó járt a daróc, hogy nem vasból csinálták, mert most szétszakadna, amint oda vágták. Sisakját, vasüngét szintén levetette, kalpagot és mentét hozatván helyette a szekrényből, ahol sok gúnyája állott, mely még mindazon jó, noha kissé pállott. Még porolta Bence a mentét nagyjából, kurta buzogányt vont ki annak ujjából. Csak tedd vissza, Bence, ha nekül nem járok. A kutyák morognak, hogy riasszak rájuk.
Úgymond. Öltözködve igen hamar fellett. Mert még annyira nőtt, tükör sose kellett, mégis illik néki a sötét zöld mente, nem mutat felényit sok nyalka lemente. Így aztán elindult a király udvarba. Hogy kövesse a nép, azt most nem akarva. Unni kezdé immár, amely dolgot mivel, és átalla oly nagy hűhóval menni fel. Azért, szökve, mint egy önnön udvarától, más utcára illan a kis ajtón, hátul. Bátran haladottan fel az új kastélyhoz. Senki rá nem ismer, legfőlebb, ha céloz. Várja Lajos király, nehezen is várja, hogy az öreg toldi ajtót nyisson rája. Sétál a szobában, de csak alig-alig. Győzi lesni, míg a lomha idő telik, mert óhajtja látni Vén Miklóst. De bezzeg, a vidám apródok nem úgy cselekesznek, el vannak merülve zajba, mulatságba, hárfáznak, kötődnek az előszobába, mert szolgálattan sok úri csemete, losonci, maróti, bánfiak nemzete, kanizsai, szécsi, kont, balassa, csupor, és ama nagy híres, fényes Lacfi apor. Köznemes rendből is egy jó forma csapat, kiket Lajos ottan csínosságra kapat. Idegen udvartól is jöttek cserébe, hol magyar ifjúság van azok helyébe. Nem egy azok közül látogatta Pécset, hol a tudománynak Lajos gyújt a mécset. Nem is egy fordult meg Párizs, Bolonyában, maga Erszényein vagy a Király Zsoldjában. A tudás fájáról szép gyümölcsöt hoztak, jót is elég bőven, s ráadásul rosszat. Mert ha gyalu nélkül bunkosbot az elme, gyakran két élű tőr lesz az kiművelve. De ha bár az ifjú néha könyvet forgat, nem hiányzik nála kéztesti gyakorlat, hogy karra se légyen gyöngébb, mint az atya. Ellenben, ha lehet, fővel meghaladja. Ez volt a királynak terve és szándéka. No de, áll az ifjak eleven játéka. Ez danul, az tréfál, az vitát feszenget, ez pedig a hárfán ilyen nótát penget. Mondd a Lajos király, eredj szolgám, Lacfi Endre, küldj parancsot, mint a villám, kös nehéz szabját Evedre, a tatártól nagy veszélyben forogmoldva, ez a véghely. A tatárra veled menjen 10 000-nyi lófőszékely. Kél Budáról, Lacfi Endre, veszi útját Nagyváradnak, köles termőkunság földén jó csatlósi áthaladnak, Várad kövecses utcáin lovuk acélkörme csattog. Messze fénylik a sok fegyver, messze döng a föld alattok. Hallja László a templomban, körös víznek partja mellett, visszatér szemébe a fény, kebelébe a lehellet, koporsója kőfedelét nyomja szinte 300. Ideje már egy kevéssé szellőztetni a szűk házat. Köti kardját tiszőjére, s fogja a nagy csatabárdot, melyel egykor napkeleten a pogánynak annyit ártott. Félre billent koronáját, halántékén igazítja. Éjfél tájban lehetett már, a vasajtót feltaszítja, és megindul ki a térre, és irányát vészi jobbra, hol magasan felsötétlik ércből öntött lovas szobra. Távolról megérzi a mén, tombol, nyerít, úgy köszönti, megrázkódik a nagy ércló, s érclovagját földre dönti. Harci vágytól féke habzik, kapál, nyihog, lángot fúval. László a nyerekbe zörren, s jelt ad éles sarkantyúval. Messze a magas talapról, a kőlábról messze szöktet, hegyen völnyön viszi a ló, a már rég elköltözöttet. Egy ugrás a Kálvária, és 9 a királyhágó. Hallja körme csattogását a vad széke és a csángó, ám a lovat és lovagját élő ember nem láthatja,
csodálatos, de csodákat szül az Isten akaratja. Három teljes álló napig vívott a pogánnyal Lacfi. Nem hiányzott a székely szív, de kevés a székely harcfi. Míg a tatár több, mint polyva, vagy mint a puszták fövénye, sivalkodik, nyilát szórja, besötétül a napfénye. Már a székely alig győzi, már veszélyben a nagy zászló, de fölharsog a kiáltás. Uramisten és Szent László, mint oroszlán mi a székely, megszorítva, nem megtörve, most a bércen láthatatlan csattog a nagy érszló körme. Ide-ide, jó vitézek, gyűjti népét Lacfi Endre. Hát egyszer csak vadfutással bomlik a pogányság rende, nagy tolongásnak miatta, szinte már a föld is rendül. Sok megállván, mint egy bálvány, leragad a félelemtől. Sokat elütt gyors futtában a repülő kurta csákány. Sok ki sem mozdul helyéből, maga rab lesz, lova zsákmány. Fogjul esett a vezér is. Atlamos, de gyalázatja nehézsebben vére elfolyt. Életét meg nem válthatja. Fel Budára, Lacfi Endre, számos hadifoglyot indít, annyi zászló, annyi préda, ritka helyen esik, mint itt. Rabkötélen a tatárság félelemtől még mind reszket, és vezeklik, és óhajtja fölvenni a Szent Keresztet. Hogy elértek Nagyváraddá, vala éppen László napja. Kereszt vízre állavat faj. Lacfi lévén keresztapja. Összegyűl a tengernéző hinni a csodába, melyet egy elaggott, sírba hajlott ősz tatárnak nyelve hirdet. Nem a székely, nem is Lacfi, kit Isten soká megtartson, hanem az a László, László, az győzött le minket harcon. A hívásra ő jelent meg, vállal magas mindeneknél. Sem azelőtt, sem azóta nem láttuk azt a seregnél. Nagy lovon ült a nagy férfi, arca rettentő felséges. Korona volt a fejében, sár aranyból, kővel ékes, jobb kezében, mint a villám, forgolódott csatabárgya, nincs halandó földi gyarló féreg, aki azt bevárja. Mert nem volt az földi ember, egy azokból, kik most élnek. Feje fölött szűz alakja látszott ékes nőszemének. Koronája napsugárból, oly tündöklő, oly világos. Mondta a nép, a Szent László és a szűz, a boldogságos. És az öreg tatár beszédét, noha kétség nincs felőle, bizonyítá a templomnak egy nem szavajátszó őre, hogy három nap a sírboltban Lászlót hiába kereste. Negyed napra átizzadva találtatott boldog teste. Így hangzott az ének, hallgatták mindnyájan. Most kiki azon volt, hogy hibát találjon. Egynek itt nem tetszik, másnak ott valahol, másnak a vén tatár nagyon hosszan papol, egy szóval unalmas, mint a böjti lecke. Többet ér a jóbor, meg a szép menyecske. Hely, kimond egy vígat, kiáltanak többen. Legott egy kis pisze így kezdi a körben. Hajdanában, Danában, csuda történt Budában, Ihajnáré, egy házban, özvegyasszony házában. Toldi Miklós szerette a szép asszony, nevette, Ihajnáré, szerette, de az asszony nevette. Toldi Miklós, ha mondom, gyere hozzám, galambom, Ihajnáré, ha mondom, vacsorára lesz gondom. Toldi Miklós aranyszál, hát ha egyet ugornál, Ihajnáré, ugornál, csak amott az ugojnál.
sejemkendőn, a falra oroszlány van kivarva, ihajnáré, csak arra odaugorja falra. Ugrok bizén gyémántom, csak a csizmám lerántom, ihajnáré, lerántom, hadd ugorjak gyémántom. Toldi Miklós útjára, kicsöppent az utcára, ablakon az utcára, mind a világ csúfjára. Halván egy gúnyos dalt a Szilaj úrfiak, jobbra-balra dőlnek a nevetés miatt, ütik a kispiszét. Nem való ez, vesz meg! Kiáltják kacagva. Sose történt ez meg! Hogy is van még egyszer? Fúdd el, hékám, újra! Csapisze, belékezd, a többi tanulja. De nyílik az ajtó, és belép a bajnok. Egy szempillantásra vége lesz a zajnak, de nehéz megkapni a nyargaló szekeret, nehezebb a kedvet, ha nagyon megered. A fiúk se hosszan győzik türelemmel, kékvörös orcával és dagadó szemmel, csak hamar zsibongni kezd a darásfészek. Egy kiáltja, péjbe penész szagot érzek. Mi az öreg Molnár? Súgja másik. Látod, hogy fejéhez verték a nagy lisztes zsákot? Felel a harmadik. E bizony, hé, halász! Lám kiverte állát a szálka, vagy kalász, egy kiált. Atyafi, mit akarsz a lúddal? Jegyzett. Mint a fünnebbiek, ez is célzás az őszfejre. Stoldi háta megett, kezdődik a gunddal. De jaj, aki kezdi, de jaj, aki fújja. Egyet kanyarodik Toldi, mente ujja, rendre dől az apród, mint a zöld fű nyáron. Sok fiú megsérül, szörnyet is hal három. Lett aztán ijegység, élők jajgatása, haldoklók nyögése, fogcsikorgatása. Ronta, és mennydörgő hangon ilyen szókat onta. Király, ha nem nézném vitézi voltomat, majd fejedhez verném hét tollú botomat. Másszor megfeddenéd apró kölykeidet, hogy meg ne csúfolnák vitéz vén fejemet. Jegyzet. E négy sor ilosvaiból van átvéve, minden változtatás nélkül. Szólt, és a palota megrázkódott belé. Nagyfejű buzgányát magasra emeli, ábrázatja tűz lett, amit őszhajának fehér lőhavasi el nem oldhatának. Így a már becsődült apródokon által iszonyú dühösen a szabadba gázol, a legénység hátrál, szétfutkos előle, mintha porkapáló fenebika jönne. A király nem tudja, mi s miért történik. Szemének, fülének nem hiszen, csak félig. Szeme a távozó vénbajnokra tapad. Füle visszacsengbong minden hallottakat. Majd, hogy a büntettet hallja a csoporttól, meghűl benne a vér. Ábrázatja mordul, s kiált, oda kapván kézzel a szívére. El kell fogni Toldit! Halál a fejére! Hatodik ének. Ott vagyom most is, Miklós feje csontja. Híres ez világban, szíve, nagy bátorsága, Ilosvai. Most Bencéhez térek, aki otthon maradt. Mi emlékezetest vín véghez az alatt, dolgozik a jámbor, szintúgy izzad belé, söpre takarítja, kapkodott szász felé. A sokócska fegyvert sorra törülgette, egyiket letette, másikat fölvette, hányt vett, csinált, a majdani rend végett a szobában, szörnyű nagy rendetlenséget. Ott volt a kapus is, hanem ő csak nézte, elég volt az neki. Azt is alig győzte, mert mintha sebes szél törne, hányna, vetne, azt mévelte Bence, és az ő nagy kedve. Egy öreges nótát dúdolt jókedvében, melynek a verseit már elfeledte régen, mindjárt rányerített odakinn a sárga, szegény. Az abrakot békétlenül várta,
Most elkezdi Bence a kapushoz szólva. Eredj, koma! Kösd be a lovat az olba! Lesz a széna elég! Lesz zab, ves elébe! Ha te meg nem etted, hagytunk harmadéve. Kösd jászolra őket! S ves eléjük, mondom. Magam rá nem érek, lásd, ezer a gondom. Bővebb utasítást mind hiába lesett a koma, mert Bence súrolásnak esett. Kün megfontolá még a rábízottakat, illő messzeségről nézte a lovakat. Szent atyám, tűnődék, vaj, mit evő legyek? Megharap, ha elül, rúg, ha hátul megyek. Sosem ült lovon a becsületes varga, bár ifjabb korában a salut megvarta, az se varja többé, amióta szeme rászaporodott, és kettőből négy leve. Sokszor volt ugyan már dolga lókefével, ha nem is a lóval, legalább bőrével, s nem került kezébe olyan vadparipa, melynek nem parancsolt volna akkoriba. Bicskiája, mint egy pokolbeli sátán nyargalózott végig a szegény lóhátán, mérte, szabta, vágta, ő volt akkor az úr. Most a kantárhoz is kezereszketve nyúl. Addig próbálgatta, hogy megmerte fogni, mert a félelemhez kezde hozzászokni. Ha pedig az ember a félést megszoká, megjön a bátorság, nem marad el soká. Szívébe merészség szállt a kis embernek. Nem olyan, amivel ütközetet nyernek, hisz a kis vargába annyi sok lett volna. Nem. Csak hogy a lovat beköté az olba. Bekötötte őket, enniük is adott, tette léjük szénát, tette léjük zabot. A lovak aztán, hogy enni kaptak végre, elkezdtek röhögni a várt eleségre. Nyihogtak, vihogtak sokáig hiába, de belé sem faltak a drága szénába. E csudán a varga csodálkozék nagyon, törte az elméjét, hogy s miképpen vagyon. Végre nem állhatta, hírt adott Bencének, nem esznek a lovak, pedig ehetnének. Bence, hogy meglássa e csuda esetet, abba hagyva dolgát, az olba sietett. Mi az Isten nyila? Megbomoltál, koma? Hisz nincsen leoldva se fék, se zabola. S úgy nevetett Bence, hogy eltán nem ájult, de a két vékonya iszonyún megfájdult. Majd, hogy meg nem evé kezét, lábát érte a kapus, hogy ő ezt ésszel föl nem érte. De meg arra gondolt, mit ért volna föl ésszel. Hisz csak nem mert volna oda nyúlni kézzel. E gondolat neki vigasztalást adott, valahányszor Bence szemébe kacagott, aki lezablázván a két éhes párát visszament a házba folytatni munkáját. Nem sok időt tölte Bence a dologban, mert ihol gazdája dühösen betoppan, menj, dörgős haragom, bömbeli, s elfulladt, elfolytás szavait az erős indulat. Buzgányát az asztal közepére csapta, hogy a vaskos deszka béhorpadt alatta. Jaj, e volt, jaj, e volt utolsó ereje. Tántorog a lába, szédeleg a feje. Bence sajdítá, hogy rosszul lesz a dolog. Látta már előbb, hogy szeme vérben forog. Látta halántékén, hogy feldúzzadt az ér, mint egy kifeszített, középszerű kötél. Most meg, amint látja színe változását, kékülő ajkának, görcsös vonaglását, összerogyó térdét, szalad sebességgel, s megölelve toldit tartja, ne essék el. Kínosan vergődik a lócához vele, nincs a nagy vitéznek jártányi ereje, karjának inai mind letágultanak, dereka megrokkant, megölé a harag. Pusztító haragja, mely, mint Isten átka, rombolá az ellent, vérontó csatákba. Ránőtt gazdájára, és megölte aztán, mint vezetőjét a vérszomjas oroszlán. Bence által látta, hogy ütött az óra, sűrű könnye potyog,
hull a takaróra. Toldi, csak néz, csak néz. A hülyember pedig gyakran elfordul, megtörli szemeit. Végre ád az Isten neki annyi erőt, hogy nem ré legalább a haldokló előtt. Nagy lélegzetet vesz, s erőltetve magát, így kezdi biztató, vigasztaló szavát. Milyen fáj kelmednek, édes nagy jó uram? Mert látom, baja lett, és változása van. Tán csömör, főfájás, vagy éppen a hideg kezdi háborgatni mostan kegyelmedet? A hidegnek én jó orvosságot tudok, magamon próbáltam, bizony nem hazudok. Egy kupa jó borsos melegbort inni meg, és mint tegnapi álom, úgy eltűn a hideg. Másszor, ha kelmednek történt változás, a hátgerinc fájdalma, deréknyilallása, én voltam az orvos. Használt is legottan, helyre ment a rossz csont, ha én megtapottam. Nem teszünk egy próbát? Azt nem, hát ha gyengén, mint törött tojással bánva, végigkenném, mondta, sőt, ami több, hitte is az árva, hogyha ő megkenné, mégse vesznek árba. Hagyd el, Bence, hagyd el, súgált Oldi halkan. Biztalán nem akarsz tréfát űzni rajtam? Nem használ már nekem, jó öreg cimborám, semmi jó akarat és semmi tudomány. Bence most szemébe nézett az embernek, s íme, mintha fényes kardra rálehelnek, vagy mint élt gyümölcsnek, az a finom hava úgy volt szeme fénye fátyollal bevonva. Nem állhatja tovább a hűséges cseléd, megint sírva fakad jobban, mint az elébb. Eltakarja képét, és könnye szakadva fordul a betegtől félre egy ablakra, onnan az utcára tekint véletlenül. Szent Isten! A házat fegyver veszi körül, de hogy ezt kimondja, arra nincs ideje, mert belép Alagi, a testőrzők feje. Visszainti kézzel a többit a hadnagy. Maga béljön és mond. Toldi Miklós, rab vagy! Gyilkosságba estél, mivel meggyaláztad, vérrel fertőztetted a királyi házat. A király nevében, bajnok, kövess minket! Bence a betegre fájdalmasan intett. Nem volt arra szükség. Anélkül is látta, és engesztelni kezdé, hangját lebocsátva. Ó, miért nem hoztam jobb szót néked ennél? Azonban vitéz, ha valamit izennél, ha egymás bajoddal magadat mentheted, leszek a királynál, szószóló követed. Ezt mondván a testőr a bajnokhoz lépe, szálakozó arccal hajlott lefelébe. Rávetette Toldi most először szemét, és így szakadozott melléből a beszéd. Mondd meg a királynak, hatalmas uradnak, csak ez egy órámat hagyd meg szabadnak. Készen áll a börtön, megyek abba önként, hol nem földi bíró lát fejemre törvényt. Elfordítja szemét, de szája mozog még, mozog is, sóhajt is, mintha imádkoznék. Fut Alagi Simon a szót jelenteni. Toldi halál révén, uram, ezt izeni tőlem felséges uramnak. Haláló óráját hagyja meg szabadnak. Sír lesz a fogháza. Elmegy abba önként. Földi bíró többé nem szab ő rá törvényt. A király megdöbben s hirtelen felkiált. Minden ható Isten,
Így lesz vége tehát? Dicsősége napján? Elhagyva? Betegen? Meggyalázva? S meghal? Kocsa köpenyegen? És fölkanyarítva köpenyét nyakába mondná, hogy vezessék a toldi lakába. Elől megy egy testőr, ennek háta megett a király, és egy-két hűszolga lépeget. Egy cseppet se látszik köntösén, hogy király. Kinevetnék, aki azt merné fogni rá. Az utcán menő, a szemét rájökveti, köszön a hadnagynak, de nem köszön neki. Süvegelik vagy nem, arra semmi gondja. Sőt, felső ruháját a képére vonja, siet, amint gyenge lábaitól telik, fél, hogy a vitézt már életben nem lelik. Célját érte mégis. Az az egy öröme meg lett fájdalmában, hogy még jókor jöve. Mert van néha öröm a keserűségben, mint tarka szivárvány a fölleges égben. A király egy székre a beteg mellé ül, és fölé hajolva szólítja nevéről. Toldit környékezte már az a fél álma, mely elnyomja végre, s ejti mély halálba. Felriadt a szóra, ismeri azt szinte. Nagy merő szemekkel Lajosra tekinte. Ráismert, de mintegy kételkedve, hol van? A padlásgerendát kezdte nézni sorban. A király megszólal. Nem ismersz engemet? Toldi, ősz barátom, hogy elfordul szemed, én vagyok a király. Nem aki megbántott, én. Lajos szólítlak. Régi jó barátod. Eszmélj vissza. Nézd rám, ne fordítsd el szemed. Egy szót mondj, ne többet, akármit, nevemet. Ki tudja egymásra, hol s mikor találunk. Búcsú szó nekül, csak nem lehet elválnunk. Toldi tisztán eszmélt, és minden erejét összeszedve kissé fölemelte fejét. Képpel a királyhoz erőlködve hajlék, s nyújtá kezét, mely hideg volt, mint a jég. Egyszer s mind beszéle értelmesen halkan. Milyen állam volt ez, hogy már meg is haltam. Be jó, hogy te itt vagy. Lelkem újra éled. Nem lehet kimúlnom, hogy ne szóljak véled. Ó, barátom, vedd fel most tőlem e nevet. Megbocsáss, ha jártam valaha ellened, ha zsémbes, ha durva voltam. Lattal nem érd. Engedd el ezt nékem, az én jó szívemért. Meglakoltam úgy is, de hiszen annak vége. Oda van lelkemnek sok szép reménysége, de hiszen ami elmúlt, az meghalt, elveszett. Virrasztója is úgy jár, az emlékezet. Végső rendelkezést tennék, de hát minek? Nem igen van miről. S ha volna sincs, kinek? Nem hagyok örököst, csak egy hű cselédet. Azt kötöm szívedre, meg a magyar népet. Szeresd a magyart, de ne faragd le szóla erejét, formáját, durva kérgét róla. Mert mi haszna símább, ha jól megfaragják? Nehezebb eltörni a faragatlan fát. Ezt mondván sóhajtott és visszahanyatlék. Jobb keze a király kezében maradt még. Szeme sem fordult el, csak nézett keményen. De mint a szarujé,
olyan lett a fénye. A király pedig len így felelt szavára. Hogy ne lenne gondom az öreg szolgára? S a magyart, népet mikor nem szerettem? Birodalmát 3 tengerig vezettem. Mindig abban jártam, fáradék is bezzeg, hogy magyar népemnek hírt, nevet szerezzek, hogy megsüvegeljék békében, csatáin. Kívül is, belül is az ország határin. Nem dicsek szememvel, nem is azért mondom, Istenem, de hát azt kell-e igazolnom, és kivált előtted, hisz mi tudjuk ketten, hogy a magyar népet mély igen szerettem. Vagy hát nem szeretet volt, hanem gyűlölség, hogy simítni kezdtem a nemzet erkölcsét, s azt akartam, hogy a népek dísze légyen, kivel becsületet valljak, és ne szégyent. Haj, az idő gyorsan, rendes útján eljár. Ha fölülünk, felvesz. Ha maradunk, nem vár. Változik a világ. Gyengül, ami erős. És erős lesz, ami gyenge volt azelőtt. Hajt az idő, nem vár. Elhalunk mi vének. Csak híre maradt fenn karunk erejének. Más öltőbeli nép, más ivadék nő fel, aki ésszel hódít, nem testi erővel. Ím az ész nemrég is egyszerű port talált, mely egész hadakra képes szórni halált. Toldi vagy nem toldi, hull előtte sorban, az ész ereje győz abban a kis porban. Szólt, és rátekinte a beteg arcára. Jaj, de vége van már. Leesett az álla. Mégis össze vannak kapcsolva kezeik, mint 2 összenőtt gaj, bár elszáradt egyik. Lefejti az élő kéz a halott kezet, hosszú hallgatás lőn. A király könnyezett. Bence meg félreállt, csak az ajtó megé. S erős rázkódással zokog vala szegény. Eközben a napnak szép piros sugára, téli naplementen, nyugalomra szálla, eltűnt az ablakból szivárvány játéka, s fátyolt vete arra nagy hegyek árnyéka. A királyra nézett a gyászkötelesség, meghagyni legottan Toldit, hogy temessék. Egyszerű koporsó lett a nyugvóháza, de vasból. Talán, hogy erejét példázza. És még akkor este, alkonyi homályban, nagy sor fákja indult útnak, Budavárban. Messziről azt hinnék, ott megyen, ott ballak, hogy Toldit kísérje. Valamennyi csillag. Lovas katonák közt a gyászkocsi halad, rajta Toldi Miklós, vasboríték alatt, mellette ül Bence a kocsi oldalon, összegörnyeztette a nehéz fájdalom, s gyűl a nép az utcán, mint valamely folyam, minden köz sikátor, mint egy patak olyan, mert miképp a víz a patakból folyamba, úgy özönlik a nép ezekből amabba. Még sincs semmi lárma. Hallgatva kísérik mostan vissza Toldit Rákos mezejéig. Megáll a koporsó a Rákoshoz érve, s átteszik azt másik födeles szekérre. Egyszer s mint az égő fákják kialusznak, csupán 4 világból, mint egy kalauznak, mely a nagy faluba vívő úton halad,
míg a nép sötéttől megborítva marad. Könybelábat szemmel nézik e négy fáklyát, sötét messziségben, ameddig belátják. Aztán csapatonként hazafelé térnek, emlegetve dolgát az elhunyt vitéznek. Harmadnap olyankor, egy fölleges estén, domb emelkedett Mártoldi Miklós testén, amelyet az őskert bánatja jelével beinte lehulló sárga falevéllel. Nem jelölte a sírt drága érc vagy márvány, Bence volt az emlék. Lába felől állván egy ásót ütött le, arra támaszkodék, s elborítás hírt új havával.